Üdvözlök mindenkit! Egy Vodafone Smart 4 Turbo telefont szeretnék bemutatni ebbe a kis videóba, melyet összehasonlítok egy Vodafone Smart 4 NFC-vel, ami annyi a kettő közt a különbség, hogy ez nem turbo, ez nem 4 magos, ez csak dual kóros, még ez a telefon quad kóros. Tehát kezdjük a turbóval. Tehát ez a telefonnak a dobozával kezdjük. Dobozon is jól látszik, hogy ez 4G képes, tehát a 4G hálózatok kezeli, 4,5 colos kijelzővel van, 5 megapixeles kamera, és végé a frontkamera, 4.4 KitKat, Google, HD videó és NFC is van hozzá, tehát ez is tudja az NFC-t. Körülbelül ennyi. Mutatom a dobozt, tartalmát. Kapunk hozzá headset, micro USB kábel, van még egy töltőnk, ami 1 amperos, és kapunk hozzá még, azt most nem veszem már ki, 2 darab NFC tagot, amit külön programozhatunk, és bármire tudjuk használni, időzítőnek beállítani, GPS-re, kocsira rátenni, bármi. Tehát ez a doboz, ezt a Vodafone-nál lehet kapni, és ez a úgymond legolcsóbb 4G képes telefonjuk, amit most mutatok. Na, lássuk a telefont. Na, ez a telefon így néz ki, ez 4,5 colos, 854x600-as kijelzővel, tehát a maga kijelző felbontás nem a legmodernebb, de a célnak megfelel, és itt rögtön el is mondanám a telefonról, hogy ennek egy sima TFT panelja van, amelynek a betekintésű szöge, már is mutatom, tehát szép, gyönyörű kijelzője van, feketék, elég jó feketék, színek élethűek, minden, de egyedül olyan problémával küzd, hogy a betekintési szög alul oldalt, két oldal tökéletes, de a felülről viszont csekély mozdítása is nagyon romlik, invertálódnak a színek. Na, nézzük a telefont, előlapi kamera van, és ebben a nagyon pozitív dolog az értesítő LED, ami nagyon sok telefonból már kispórolnak, ebbe viszont van alul érintés vezérelt gombok, vissza home menü, itt a mikrofon az alsó felén, itt hangerőszabályzó, fölül micro USB, jack dugó, ezen az oldalán pedig a bekapcsoló, ami megint jó, kézreálló, könnyen kezelhető, telefon átéri az ember, teljesen normálisan tudja használni. Van közelségérzékelőnk és fényszenzorunk is, tehát fényre tudja szabályozni a kijelzőt. Hátuljánál van az 5 megapixeles autofókuszos kamera, itt van egy segédmikrofon és egy LED villanó, Vodafone embléma, és itt is hangsúlyozza, hogy LTE 4G hálózat, tehát 4G képes, kapunk egy szép gyönyörű nagy hátsó hangszórót, ami elég hangos is, tehát tokba, zsebbe, bárhol meg lehet hallani, ilyen problémával nem küzd a telefon. És akkor ennyi, bemegyünk a belsejébe, és akkor ez a kioldás, tehát semmi nem lehet beállítani itt, lakat ki, ennyi. Lancsert lecseréltem, mert a gyári az annyira gagyi volt, hogy az említésre sem méltó. Tehát föltettem egy Novát, ezt letölthető, Play áruházból ingyenes verzió is, és egyből más, élethűbb, tehát szebb lesz, jobb lesz a telefon, használhatóbb. És akkor nézzük is, ami bennünket érdekel. KitKat rendszer fut rajta, fölül lehúzom értesítési sáv, hagyományosan, itt pedig ugye a funkciógombok, van automata fényerő, stb. Ez is működik 2 lehúzással, azt hiszem legalábbis. Igen, adja, ugyanúgy. Akkor nézzük a beállításokat. Ugye a beállításokban Wi-Fi, átlagos, nem egy nagyon erős Wi-Fi-je van, de még, tehát el nem dobta, de itt is látszik például, hogy három jel van még,
Az altabbnál például itt már 5 volt, tehát picit erősebb, de még hátrányát nem éreztem. Bluetooth benne, akkor szokásos adathasználat, további beállítások, itt van az NFC, be lehet programozni, be lehet kapcsolni, fájlküldés, minden működik rajta. Akkor azt mondja, hogy mik vannak még itt. Megyünk tovább, főoldal, itt lehet a launchert változtatni, azért megmutatom most például az eredeti launchert is, ami így néz ki, tehát itt is az oldalak között lehet válogatni, ugyanúgy, de itt például nem lehet eltüntetni a keresőt, ami engem zavart, tehát tudom én kevés beállítással van, úgyhogy én ezt nem is használom. Visszamegyek a beállításokba, itt tartottam akkor a főoldalnál. Én ezt a Novát szeretem, akkor visszamegyünk. Van hangbeállításunk, a hangbeállításnál ugye mindent be lehet állítani, hangerő, hát szokásos érintés, hangok, stb. Zárképernyőhang, megjelenítés. Fényerőnél van automata mód, ennél szabályozza a fényerőt. A fényereje ennek a telefonnak egész elfogadható, bár a teljes napsütésben azért gyöngébb, tehát azért csak látszik, hogy TF panel, háttérképek, kezdőképernyő, automatikus forgatás, alvómód, álmodozás, betűméret, és itt van, hogy villogó, értesítő fény, tehát ez, amiről beszéltem, SMS, telefon, nem fogadott hívás, stb. Értesítést kapunk. Vezeték nélküli kijelző, itt is át lehet küldeni, tévére vagy akármire. Azt mondja, hogy tárhely. Itt a 4.4 KitKatben nem szokott szabványos lenni a külső SD-re való telepítés, nem mindig engedélyezett, de ennél a telefonnál, hál' Istennek ezt megoldották, tehát a telepítés, áthelyezés mehet SD kártyára, tehát be is állítható alapértelmezett mentésként, tehát ez tökéletesen működik. A belső tárhely 2,5 giga, amire mehetnek a programok, meg ilyen mindenféle telepítések, és akkor ugye az SD kártyát betesszük, amekkorát akarunk, szinte 32 giga vagy 64, most nem tudom meddig bírja, de szerintem ez bírja, és akkor a végtelen mennyiségű programok tárházához csatlakozhatunk. Nézzük tovább, van itt akkumulátor kímélő, ezt be lehet állítani, hogy hány százaléknál kikapcsolja az egyes funkciókat, például Wi-Fi, mobilnet, stb. Leesik 15% alá. A takarékosság szempontjából visszaveszi fényerőt, amit beállítunk, azt csinálja. Akkumulátor, itt ugye látjuk, hogy mit fogyaszt. Ennek az akkumulátora hát 2 napot biztos, hogy kihúz, és elég takarékos rendszere van neki. Tehát, hogyha nem piszkáljuk, ez akár több napos üzemidőt is eredményez. Játékok persze fogyasszák, mint mindegyiknél. A 4 órás képernyő, az aktív képernyő az általában mindig elérhető, tehát az nem mondható kevésnek. Bőven lehet rajta netezni, meg ilyeneket csinálni. Azt mondja, visszamegyünk a beállításokba. Alkalmazások, itt az alkalmazásoknál látjuk a letöltötteket, akkor ami bennünket érdekel, az a futó. A futónál látszik, hogy 1 giga RAM-unk van, ebből 636 a elfoglalt, de itt jó sok minden megy a háttérben, Messenger, Viber, WhatsApp, minden levelező, és így van még üresbe 270, ami nem mondhatnám annyira kiemelkedőnek, tehát azért lehetne visszafogottabb használata is ennek a KitKatnek, bár így is bőven el van, akadás nem, tehát nem lehet észrevenni, minden megy normálisan. Megyünk tovább. Tartózkodásai, ugye van benne GPS, minden, tehát a GPS az szó szerint pillanatok alatt minden net, meg egyéb nélkül is megtalálja a jelet, tartja, hogy tökéletes, biztonság, szokásos. Itt van még, amit megmutatok, ez a telefon.
ennek van rendszerfrissítés, na erre már jöttek frissítések, ez a Vodafone hálózatánál ez megoldott, tehát a rendszer javítások azok jönnek, már azt hiszem, hogy 2 is volt, például rá, akkor a modellverziónál ebből Vodafone 890N, a típusszáma ez fontos, mert ugye van ebből több fajta, az elejében még adták a 89-est, nem a 90-es végűt, hanem csak 89, úgy emlékszek. Annak más volt a belső, más procival rendelkezett, más belső chipsette volt, és ez az erősebb, tehát ha valaki vesz, akkor nézze meg, tehát a 90-es vegye, 4.4.4 Android, és ennyi, tehát a KitKat gyönyörűen dolgozik rajta. Azt hiszem, hogy ennek a chipsetje már nem tudom pontosan, de mindjárt mutatom. Azt mondja, hogy bemegyünk ide az Antutuba, amit mi ugye nagyon szeretünk, elterjedt program. Ezen fólia van amúgy azért ilyen kicsit buborékos, természetesen gyárilag nem adnak hozzá semmit. Az Antutu is 20 000-et ad neki, tehát ez gyönyörűen bőven elég. Játékok első osztályon mennek rajta, hasítanak, minden akadásmentesen működik. Itt a készülék infónál, ami fontos nekünk, Snapdragon 410-es Qualcomm chipset van benne, CPU-ba, ami nagyon fontos, mert ez már a 410-es, tehát ez már tudja a 64 bitet is, bár még szerintem ez nem működik, felbontás 480x8854-es, tehát ez az, ami egy picit a hátránya. Ennek a telefonnak ez a legnagyobb hátránya, ez a maga, ez a TF kijelző, a többi az úgymond nagyon jó, 5 megás kamera, ez a kamera ez nem egy világbajnok, hétköznapi fotózásra elég csak, de megörökíteni. A távoli képek azok nem olyan szépek rajta, a közeli makrósak azok viszont gyönyörűek. Itt látszik az 1 giga RAM-unk, akkor itt látszik, hogy például 64 bites a CPU típusa, tehát ez hasít a 4 magga, 1200-től 1002-ig, tehát a 200 a legkisebb, tehát ez azért bírja ilyen sokáig, mert ugye nagyon alacsonyra visszaveszi a procinak az alsó határát, tehát energiatakarékos. Akkor van benne, azt mondja, milyen GPU-nk, valahol láttuk, már lehet, hogy túlmentem. Azt mondja, kezdjük előről. Azt mondja, videó vezérlő. Hát Qualcomm, ja itt van, Adreno 306-os, tehát ez is már az újabb verzió, mert még a Qualcomm 400-asban voltak, az a másik típus, amit mondtam már az előbb, az a 88-as végű, az a Qualcomm 400-as, Snapdragon 400-as, abba a 305-ös, Adreno van még már ebbe, a 306-os, most nem nagy különbség van a kettő között, de mégis van, tehát ezért észrevehető pontszámokban is, hogy azért a 306-os sokkal többet ad nekünk. Itt látszik a támogatása, a szenzorok, hogy mik vannak benne, azért került bele jó pár, proxy szenzor, light, compact, tehát irányítőnek is tudjuk használni, az meg ilyenek, tehát ezek vannak benne. Sebessége első osztályú, tehát itt azért látszik a tesztben is, hogy tehát ez a 20 000 pont. Itt ha részletezzük, tehát szépen adja, mondjuk a felbontás nem egy túl nagy, de ez a 20 000-es pont, ez bőven az a határ, amit az ember jó ki tud használni, jól megy rajta minden, tehát itt bajunk nem lesz. A rendszernél is, hogyha használjuk, ez szépen megy. Tárcsázónkat még megmutatom, kedvencek, és akkor úgy jön fel a tárcsázó. Ez engem zavar, hogy fehér, mert ez valahogy olyan világosnak tűnik ez az egész, hogyha egy fekete lenne, sokkal szebb lenne. Nem tudom, miért csinálták ezt fehérre, ez zavar sötétbe, hogyha az ember ezt fölnyomja, szinte vakít. De hát ez ilyen. Akkor még mutatok egy fényképezőt, azt mondja, fényképezőnél. Autofókusz, oda,
ahová nyomok, oda fókuszál, és már is megcsinálja a képet gyorsan, és itt már lehet benne nagyítani. Tehát a közelékképek első osztályak, itt például szám, minden látszik. Azért mondom, hogy ebben probléma nem lesz. A távoli képek nem olyan szépek. Egy galériát mutatok még. Tehát a kamera, a gyereknek a telefonja, akkor ennyi. A játékok is, tehát Asphalt 8, vígan megy rajta, Subway Face is megy. Úgyhogy, tehát minden megy rajta. Gyerekeknek ez jó. Meg aki játszani szeret, akkor nézzük a gyári programokat. Itt például a gyári, kapunk böngésző Chrome-ot is kapunk hozzá gyárilag. Hát van FM rádiónk, gmail-es cuccok, hangrögzítőnk, kameránk, NFC, tehát itt lehet beállítani az NFC-t, programozni. Hát, zene lejátszunk, ez a Play zene van, ez van gyárilag, filmnézünk is, Playfilm. Akkor mit is mondjak még? Hát ugye térkép, üzenetek, stb. Viber megy rajta normálisan, a YouTube is, ugye, fontos. Tehát azok is szépen mennek. Tehát úgy, ahogy kell. Tehát ezzel nincs baj. Hát ennyit tudtam erről a telefonról elmondani. Akkor még megmutatom ezt a másikat. Ez pedig ugyanaz, csak ez nem 4 magos, hanem 2. Hát tudásban annyi, hogy ennek fele a procia, ebben is Qualcomm processzor van, csak annyi, hogy 2 magosba. 2 magos proci van benne, mindjárt mutatom az Antutu-t. Ez is ugyanúgy hátlapi 5 meg, annyi, hogy ennek a kamerája fix fókuszos. Érdekes, hogy ennek fix fókuszos a kamerája, de viszont távoli képeket ez sokkal szebbeket csinál. Na, hol vagyunk már? Azt mondja, itt vagyunk. Az Antutu-ba mindjárt mutatom a készülékinfót. Itt látjuk, ebben is Android 4.4 KitKat, csak annyi, hogy 4.4.2, 32 bites. Qualcomm Snapdragon 200-as, Adreno 305-ös GPU-val, fölbontás, kijelző, minden ugyanaz. Ennek is az a problémája, hogy a betekintési szög gyöngébb. Összegzésképpen azt tudom mondani, hogy mind a 2 telefont a Vodafone-nál lehet megvenni, de a 2 közül, hogyha lehet választani, természetesen ezt választanám, ugye ez 4 magos, játékokat is jobban elviszi. Ennek azért vannak olyan játékok, amik ugye megakasszák, az Asphalt 8 például nem is megy rajta, meg hát de a Tiger elmegy, 2-est már nem lehet rá föltenni, mert ugye az nem megy el rajta, mert a RAM is ugye 512-es, kevés neki a memória, gyönge ahhoz. Úgyhogy ennyi a 2 telefonnak a bemutatása. Így azért szemre is látszik, hogy méretbe egyeznek, bár ennek ez sarkosabb telefon, ez meg olyan kicsit vékonyabb, talán súlyba is kisebb, de alapvetően mind a 2 telefon szép és jó használható. Ennyi. Tárhelyben nincs különbség a 2 között. Egyformák. Ennek a dobozát nem is mutatom meg, mert ugyanaz van. Annyi, hogy ez nem 4G képes, csak sima 3G-s. Bár még úgyse használjuk ki a 4G-t. Úgyhogy ez egy szép telefon. Én azt mondom, hogy ez az ár, ez egy 28 000 forintos telefon. Annyit lehet venni a Vodánál. Én azt mondom, hogy ez 1 év garanciával tökéletesen megéri az árát. Úgyhogy ennyi. Aki szereti ezt a fajta telefont, annak ezt tudom javasolni. De mondjuk, hogyha egy kicsit utána néz, pár ezer forintért már tud komolyabbat is ettől venni, ami mondjuk lehet, hogy nincs ekkora háttere, meg nem KitKat van rajta, de viszont tudásba többet tudnak ettől. Ez a
Qualcomm Snapdragon 410-es, azt mondom, hogy ez a mostani kategóriákban is nagyon jó, erős, elbírja a játékokat, tehát 4,5 colos kijelzővel ez még pont az a telefon, amit az ember kézbe tud használni, tehát simán átéri, nem kell rajta görcsölni, zsebbe még elfér, tehát normális. Hátulja mind a kettőnek ilyen gumiszerű anyaggal van bevonva, nem gyűjti az új lenyomatot, nem zsírgyűjtő, meg semmilyen nincs rajta, úgyhogy ennyi. A gombok háttérvilágítást kaptak, mind a kettőben van visszajelző, segédfény visszajelző, tehát értesítési LED, ami nagyon pozitív még ezekhez a telefonokhoz. Úgyhogy ennyi. Ezek már most fél éve megvan, ez meg nem olyan régen van meg. Ez olyan olcsó volt, hogy muszáj volt megvenni. De ennyi. Hát köszönöm, hogy megnéztétek. Ezt a telefont én azt mondom, tehát a quadosat, a turbót, ezt nyugodt szívvel tudom javasolni mindenkinek, mert ez egy nagyon jó telefon, és erős. Egyedül, aki meg tud békélni a kijelzővel, hogy ennek a kijelzője viszont a színekkel nincs baj, csak a betekintési szöge, de aki megszokja, utána már nem lesz vele problémája, és megszereti. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!